Itt ülünk a Hild József építőipari szakközépiskola könyvtárában, Suhajda Rihárddal és Zavada Delinkével. Gyakran szoktatok ide járni? Főleg szünetekben, lyukas órákban, de azért elég gyakran jövünk. Milyen pluszt ad ez az iskola, hogyha elvégzitek? Tehát, hogy az érettségivel együtt kaptok valami papírt? A negyedik év után egy érettségi bizonyítványt kapunk, és maradhatunk itt ötödik évre, technikumi bizonyítványt kapunk, azt egy technikumi vizsgával kell elérni. Még nincs kész a kisház, egy pillanat. Most mutatta nekem a soma, hogy van olyan nap, itt egy órarendet mutatott, amikor nincsen első két óra. Jó nekik, nekem nincs. Bár 10-ben nekem is volt tényleg, hogy nem kellett bejönni első két órára. Ide akarok járni. Balog Norbertel és Sárközi Zsófiával beszélgetünk, akik 9-esek. Ti hogy kerültetek ebbe az iskolába? Hát azért jelentkeztem ebbe az iskolába, hogy mert építés szeretnék lenni. Egyelőre közepesen sikeres vagyok ebben. Szóval egyelőre úgy néz ki, mint egy nagyon elfuserált csónak. Ti ezt ki tudtátok rakni? Nem. Te megpróbáltad? Megpróbáltam volna. És te? Én ki tudtam rakni. Mikor kezdődött nálad, ennyire érdekel az építészet? Ötödik osztályban már belső építész szeretnék lenni. Ja, hogy ilyet kell? Én azt hittem, hogy egy ilyen komplett kis házat kéne kirakni belőle. Jó, vágod, televe rosszire. Jó, hát így könnyű. Most itt ül velünk Waldorf Krisztina és Fülöp Krisztián. Ti mély építőszakon vagytok, ha jól tudom, ugye? Igen. Milyen órátok volt? Matematika. Akkor örültök, hogy itt vagytok, nem? Hogyne. Hát persze, egyértelmű. Matek nagyon nehéz. Nem vészes, egyáltalán. Szerintem úgy alapjában véve ez az egész iskola nem vészes, jó kell tanulni, mint mindenhol. A szakmai része az nagyon jó, az egész iskolának gyakorlat, informatikából archikad oktatás, nagyon sok tervet készítünk, rajzolunk rendesen rajztáblán. Az iskolának volt egy projektje a Mödlingi diákokkal, és ott voltunk kint októberben, és hát igazából ott néztünk meg Bécsben hasonló épületeket, és hát azok nagyon érdekesek voltak a modern építészethez kapcsolódtak. De nincs meg a kettes. Simon Bálint, Dombi Máté, Gebauer Enikő. Milyen órára jöttetek ki? Tesi óráról. Amiről most csengettek ki, vagy be? Ki. De mik a nehezebbek, az építészetiek, vagy az általános órák? Az építészeti órák a könnyebbek, mivel hát ezek érdekelnek minket jobban. Bár a matek se olyan nehéz, viszont a fizikával néha akadnak gondolni. Ti a jövőben hol fogtok elhelyezkedni? Hát, munka szempontjából. Hát főleg nincs sok lehetőség a vízügyi igazgatóságok, ami az ország, úgy hiszem, 12 része fel van osztva a vízügyi igazgatóság, és ott intézik a területeknek a vízzel kapcsolatos dolgait. Hova megyünk? Hát most így a testnevelés pályán és a testnevelés termen át felmegyünk az informatika termekhez, ahol éppen egy technikus osztálynak van archikad órája. Ezen az órán azt csináltok, amit ti szeretnétek, vagy van megadott feladat? Van még egy megadott feladat, most jelen pillanatban a részlet, egy részlet rajzok, csomópontot rajzolok a párkányról. Közben átjöttünk a műhelybe kocsival. És egy ilyen érdekes területen tulajdonképpen körben vannak az ajtók, körben vannak a termek. Például ez a munka hányas tér? Ez a munka, még nem néztem át, de igazából van benne a derékszögében egy nagyon pici elfordulás, illetve itt is ugye a vállakban hiányosság, hát ez hármas. Ez téged hogy érint? Hát én mindent megtettem, amit tudtam. Igen, még alakítok rajta. Most éppen mit csináltok? Hát ez egy burkolat, egy fal, ilyen viszítő burkolat lesz. És megosztja? Lenne egy fal mögötte, és akkor ez egy viszítő burkolat. És megosztjátok a munkát, valaki mindig egy valamit csinál? Igen, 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 sorba haladunk, mindenki rak egy-egy téglát, és akkor úgy haladunk tovább. Mit nehezebb, felépíteni vagy lerombolni? Hát természetesen felépíteni nehezebb, mint lerombolni. És ti élvezitek azt, hogy lerombolhatjátok azt, amit utána
Mármint előző nap kinkeservesen felépítettetek? Hát az a baj, hogy erre 3 óránk van, és utána le is kell bontani, szóval nem szoktunk vele napokat várni, de hát valaki élvezi, valaki nem szereti a saját munkáját tönkretenni. Nagyon szépen köszönjük a vendéglátást Józsa Tamás igazgató úrnak, aki maga is a Híd egykori diákja volt. Milyen volt itt diáknak lenni? Hát én nagyon szerettem itt diáknak lenni. Én 83-tól 87-ig jártam ide, de ahogy most a kollégáimat végignézem, nem csak én szerettem itt, hanem szinte az összes műszaki tanár itt végzett ebbe az iskolába, és ez egyfajta olyan kontinuitást ad az iskolának, ami nagyon sokat jelent. Nekem, amikor még nem igazgató voltam, hanem pedagógus, volt 10 olyan éve, amikor a volt osztályfőnököm mellett ültem a tanáriba, és ő nem osztályfőnökként, hanem kollégaként segített, és mindenben, akár szakmailag, akár emberileg, akár a pedagógiai munkaterületén, én akármit tudtam tőle kérdezni, de úgy, ahogy most már én is hát kezdek öregedni, megértem azt, hogy már 2 volt diákom is itt tanít az iskolába, úgyhogy én meg most már az ő útjukat egyengetem, és az ő munkájukat segítem, és hát nagyon-nagyon remélem, hogy azok a diákok, akik ilyen szépen beszéltek a versenyről, ők esetlegesen ugyanígy majd visszatérnek, és ugyanígy azt mondják, hogy az ő jó eredményeikkel, azzal a szaktudással, azzal a jó képességgel eltöltött időszakkal segítik a jövő generációjának a munkáját, mert azt gondolom, hogy az is egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy a jövő generáció olyan vidám, jó tudással rendelkező emberek kezei közül kerüljön ki, akik arra képessé teszik őket, hogy egzisztenciálisan a saját életükbe, de akár az ország életébe is fontos szerepet töltsenek. Az igazgató úr azt mondta nekünk, hogy itt nagyon sokat versenyeztek. Van az érettségi előtt állóknak a építészeti és építési alapismeretek tantárgyból egy országos verseny, több fordulós előválogató, amit az iskolában tartunk. Évről évre jeles eredményeket ér el az iskola ezen a versenyen. Igen, tehát van olyan iskola, ami labdába rúghat mellettetek? Természetesen a többi iskolában is valószínű olyan színvonalú, vagy hasonló színvonalú oktatás van, mint a Hildben, szóval ez nem azt jelenti, hogy a Hild az csúcsok csúcsa, de sok okos gyerek jár ide, és ők azért megmutatják, hogy a Hildesek azok a Hildesek.